Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. A mi Urunk Jézus Krisztus kegyelme, az Atya Isten szeretete és a Szentlélek egyesítő ereje legyen mindnyájatokkal. Nagy szeretettel köszöntelek benneteket, kedves testvéreim! A Szent Mise kezdetén, a Szent Áldozat ünneplésében mindnyájatokat, akik itt együtt vagytok a gazdagréti Szent Angyalok templomban, illetve otthonaitokban kapcsolódtok be az ige hallgatásába és közös imáinkba, énekeinkbe az Apostol Televízió szolgálatával. Főegyházmegyénkben emléknap is van a mai napon. Egykori segédpüspökünk, az esztergomi főegyházmegye, immár boldoggá avatott segédpüspökkének, boldog Meszlényi Zoltán püspök vértanúnak van ma az emléknapja, és ahogyan a nagybőjti liturgikus szabályok ezt lehetővé teszik, a Szentmise első könyörgését vehetjük a nap szentjéről. Tesszük ezt azért is, mivel az itteni Esperes kerületünk szomszédos plébániája is ünnepel, a Lágymányosi plébánia, amelynek új temploma, boldog Meszlényi Zoltán püspök vértanú tiszteletére lett felszentelve. Így tehát szeretettel köszöntjük az ottani híveket, testvéreinket, Élükön, Musics Antal, érdemes Esperes úrral, plébános atyával. Ez a mai nap itt az egyházközségben egy másik emléknapot is jelent. Kegyelettel emlékezünk nemzetünk tenoristájára, Simándi József művész úrra, aki 24 évvel ezelőtt ezen a napon adta vissza a lelkét teremtőjének. Imáinkba foglaljuk emlékét hálával is, hiszen elődömnek László atyának nagy segítségére volt. Vizsgáljuk meg lelkiismeretünket, és bánjuk meg bűneinket, hogy méltóképpen ünnepelhessük az Úr szent titkait. Jónom a mindenható Istennek, és nektek testvéreim, hogy sokszor és sokat védeztem, gondolattal, szóval, cselekedettel és nyomszással. Én igen a fékem. Kérem azért a boldogságos, mindenkor szeplőtelen Szűz Máriát, az összes magyarokat és szenteket, és titeket testvéreim, hogy imádkozzatok érettel, Urunkhoz, Istenünkhöz. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre. Amen. Könyörögjünk. Mindenható örök Isten, aki Zoltán püspököt és vértanút apostoli buzgóságáért a dicsőség koronájával ékesítetted, add meg kérünk, hogy példáját követve, nevedet bátran megvalva élhessünk,
A mi Urunk Jézus Krisztus, a Te fiad által, aki veled él és uralkodik a Szentlélekkel egységben, Isten mindörökkön, örökké. Amen. Olvasmány Jeremiás próféta könyvéből. Amikor a király szövetségeseket keresett, prófétája által így szólt az Úr. Átkozott az az ember, aki emberben bízik, aki halandóra támaszkodik, és akinek szíve elfordul az Úrtól. Olyan lesz, mint a cserje a pusztában. Semmi jót nem várhat, a kiaszott sivatagban tanyázik, sós és lakhatatlan földön. Áldott az az ember, aki az Úrban bízik, akinek az Úrban van reménye. Olyan lesz, mint a víz mellé ültetett fa, amely gyökereit egészen a folyóig ereszti. Ha jön a hőség, nem kell félnie, lombja mindig zöldelni fog. Szárazság idején sem kell aggódnia, akkor sem szűnik meg gyümölcsöt teremni. Családabb az emberi szív mindennél, és tele van gonoszsággal. Ki lát bele titkos rejtekeibe? Én az Úr, aki a szíveket vizsgálom, és kikutatom a veséket, hogy megfizessek kinek-kinek életmódja és tetteinek gyümölcse szerint. Ez az Isten igéje. Istennek legyen. Legyen veletek. Evangélium Szent Lukács könyvéből. Egy alkalommal Jézus ezt a példabeszédet mondta el a farizeusoknak. Volt egy gazdag ember, bíborba és patyolatba öltözködött, és minden nap dúsan lakmározott. Volt egy Lázár nevű koldus is, ez ott feküdt a gazdag kapuja előtt, tele fekéllyel. Szívesen jól lakott volna az ételmaradékból, amely a gazdag ember asztaláról lehullott, de abból sem adtak neki. Csak a kutyák jöttek és nyalogatták a sebeit. Meghalt a koldus, és az angyalok Ábrahám kebelére vitték. A gazdag is meghalt, és eltemették. A pokolban, amikor nagy kínjai közt feltekintett, meglátta messziről Ábrahámot és a keblén Lázárt. Felkiáltott. Atyám Ábrahám, könyörülj rajtam, küldd el Lázárt, hogy Újjahegyét vízbe mártva hűsítse nyelvemet. Iszonyúan gyötrődöm ezekben a lángokban. Fiam, felelte Ábrahám, emlékezzél rá, hogy milyen jó dolgod volt életedben, Lázárnak meg mennyi jutott a rosszból. Most ő itt vigasztalódik, te pedig oda át gyötrődöl. Azon felül köztünk és köztetek nagy szakadék tátong, hogy aki innét át akarna menni hozzátok ne tudjon, se onnét ne tudjon hozzánk átjönni senki. Akkor arra kérlek, atyám, kiáltotta újra, küldd el őt atyai házunkba, ahol még 5 testvérem él. Tegyen bizonyságot előttük,
nehogy ők is ide jussanak a gyötrelmek helyére. Ábrahám ezt felelte, van Mózesük és vannak prófétáik, azokra hallgassanak. Ám az erősködött. Nem teszik, atyám, Ábrahám, de ha valaki a halottak közül elmenne hozzájuk, bűnbánatot tartanának. Ő azonban így felelt, ha Mózesre és a prófétákra nem hallgatnak, akkor még ha a halottak közül támad is fel valaki, annak sem hisznek. Ezek az evangélium igéi. Áldjunk téged, Krisztus! Szeretett testvéreim, itt Gazdagréten és otthonaitokban, Szent Lukács evangéliuma, az irgalmasság evangéliuma, amely különös érzékenységgel tekint a társadalmi kérdésekre is, így a gazdagság és a szegénység állapotára, az igazságosság kérdésére. És amikor Jézus példabeszédei által bemutatja az irgalmas atyát, akkor előfordul, úgy mint a mai evangélium történetében, példabeszédében előfordul az is, hogy az emberi irgalmatlanságot is bemutatja. A dúsgazdag ember irgalmatlan volt, és a szegény Lázárnak még az ételmaradékokból sem jutott. Az isteni igazságosság, amely lehetőséget ad arra, hogy mi emberek itt a Földön egymással is irgalmat gyakoroljunk, és segítsünk másoknak ebben a földi életünkben, megadja a lehetőséget szabad akaratunkból adódóan, hogy bölcsen döntsünk. De az ember, amikor irgalmatlan, akkor önmagával szemben is irgalmatlan, amikor másokkal, mondjuk így választékos kifejezéssel, hogy szívtelen, akkor önmaga felé is irgalmatlan, mert az örök kárhozatot vonja magára. Egy másik evangéliumban, a Máté könyvében van, az utolsó ítéletről szóló példabeszédben ott szerepel, hogy Jézus számon kéri, mit tettünk a másik embernek, és azok jutnak a kárhozatra, akik az irgalmasság cselekedeteit elmulasztották. Itt is erről hallunk, és a mostani evangélium egy nagyon fontos szempontot is elénk tár, mégpedig az üdvösségnek, illetve a kárhozatnak a tényét. Az Úr Jézus beszél arról, hogy van paradicsomi állapot, ami örökké tarthat, és van szenvedés, van a pokol tüze, a kárhozat tüze, ahol az oda jutottak szenvednek a lángokban. Zárójelbe téve ezt a látványt, látomást, élményt a kis gyermek fatimai látnokok is megkapták a szűzanya megjelenésekor, és láthatták a pokol kínjait, ezért szoktuk a rózsafüzérben is hozzáfűzni a fatimai fohászt, hogy ments meg minket a pokol tüzétől, és vidd a mennybe a lelkeket, akik legjobban rászorulnak irgalmadra. Húsvétra készülve a legnagyobb ünnepünk hitigassága is szerepel a mai evangéliumban, mégpedig az, hogy az Úr Jézus feltámad a halálból, a legnagyobb jelét adja isteni szeretetének és az ő győzelmének, és a világ végéig még mindig szabad marad az ember, hogy ezt vagy elfogadja, vagy elutasítja. Vannak, akik még akkor sem hisznek,
hogyha az emberfia feltámad a halálból, ha valaki föltámad a halálból is, ennek a győzelemnek jó hírét elhiszi. Milyen sokan vannak sajnálatosan az idők végéig, a hitetlenek és elutasítók. És még a mai ige liturgiának fontos üzenete az, hogy mi csak egyedül az irgalmas Istenben bízunk, ahogyan Jeremiás próféta ezt szigorúan fogalmazza, amikor azt a kifejezést használja, hogy átkozott, aki emberben bízik, de áldott, aki az Úrban bízik, mert olyan, mint a folyó mellé ültetett fa, amelyik mindig tud virulni, mindig tud zöldelni, mert a víz közelében vannak a gyökerei. De fontoljuk meg ezt a szigorú mondatot is, hogy nekünk nem emberi erőkben, nem a közvéleményben, a tömegek statisztikai véleményében, meg egyéb emberi okoskodásban kell bíznunk, hanem egyedül Istenben és az ő evangéliumában, aki minket a nagylelkű szeretetre tanít. Ezzel a beismeréssel és felismeréssel emlékezünk ma Zoltán püspök vértanunkra, aki 1892. január 2-án született 60-ban, és 1915. október 28-án Innsbruckban szentelték pappá, 1917-től érseki szertartó és levéltáros volt, és 1920-tól érseki titkár. 1937. október 28-án püspökké szentelték. Az ő püspöki jelmondata fidenter ac fideliter, vagyis bizalommal és hűséggel. 1950. június 17-én esztergomi káptalani helynöknek választották. 12 nap múlva, június 29-én elhurcolták Esztergomból. A kistarcsai börtönben a kegyetlen bánásmód következtében 1951. március 4-én halt meg, tehát kerek évfordulója van a mai napon a halálának. Jeltelen sírjának holléte, akárcsak a halál időpontja sokáig ismeretlen volt. Hamvas Endre csanádi püspök már 1956. szeptemberében szerette volna exhumáltatni és áthelyezni a földi maradványokat az esztergomi bazilika kriptájába. A forradalom eseményei azonban meggátolták ezt. Végül 1957-ben az egykori börtönlelkész segítségével állapították meg, hogy Meszlényi Zoltán az új köztemető egyik sírja alatt nyugszik. Újra temetésére azonban csak 1966. június 23-án került sor. Akkor szállították át a koporsot az esztergomi bazilika altemplomába. A nyilvánosság kizárásával tartott szertartáson csupán néhány paptársa jelenhetett meg. Boldoggá avatására 2009. október 31-én került sor az esztergomi bazilikában. És ugyancsak ezen dátummal került sor az őróla elnevezett és pártfogását jelentő és élvező templom felszentelésére néhány évvel később, hiszen bíboros főpásztorunk fontosnak tartotta, hogy vértanú segédpüspökünket a boldogok sorában tiszteljük, és nehéz időinkben, ahogyan azt ma megéljük, ilyen újkori vértanú pártfogót tisztelhessünk,
mi még azt is elmondhatjuk, hogy a mi esperes kerületünkben és egyúttal a civil kerületünkben is itt Új-Budán kérjük közbenjárását, hogy meglegyen bennünk is az Isten iránti bizalom, és minden nehézségünkben olyanok legyünk, mint a folyó mellé ültetett fa, mely mindig zölddel, és legyünk Istenben bízók, kik megteremjük az irgalmasság tetteit. Amen. Könyörögjünk, testvéreim, hogy álhatatos imádságunk megteremje a bizalom gyümölcseit, és így követhessük boldog Zoltán példáját. Add, Urunk, hogy egyházad példát adjon az evangéliumi szegénység szeretetére. Kérünk téged, hallgass meg minket. Add, hogy akik a közhatalmat gyakorolják, elvezessék népüket szövetségedbe. Kérünk téged, hallgass meg minket. Add, hogy szívünk egyszerűségéből jó cselekedetek fakadjanak. Kérünk téged, hallgass meg. Add, hogy életünk minden viszontagságában erősödjön bizalmunk benned. Kérünk téged, hallgass meg minket. Add, Urunk, hogy béketűrésünk földi pályafutásunk végén országodba vezessen minket. Kérünk téged, hallgass meg minket. Add, hogy elhunyt József szolgádat viszont láthassuk az örök boldogságban. Kérünk téged, hallgass meg minket. Gondviselő mennyei atyánk, irgalmas szeretettel gondoskodsz azokról, akik bizalommal fordulnak hozzád. Kérjük kegyelmedet, hogy életünk minden napján a gyermek bizalmával ragaszkodjunk hozzád, Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Kedves testvéreim, a mostani szentmisét média apostolainkért és apostolaink ima szándékaira ajánlom fel. Így teszem kéréseiket, hálaadásukat most ide az oltárra, ahogyan azt szívükben hordozzák, vagy a vasárnap délelőtti, illetve a tegnap délutáni imaláncban is közzétették az Apostol televízióban. Eközben a 145-ös ének második versszakát énekeljük. Köszönjük, testvéreim, hogy áldozatunk kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt. Fogadj el az Úr kezedben az áldozatot, nevének dicséretére és dicsőségére, mindannyiunk és az egész anyaszentek házára. Istenünk, szenteld meg bűnbánati előkészületünket ezzel az áldozattal, hogy a szent 40 nap külső fegyelme belsőleg is alakítson át minket, Krisztus, a mi Urunk által. Az Úr legyen veletek. És a te lelkeddel. Emeljük föl szívünket. Fölemeljük az Úrhoz. Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek. Méltó és igazságos. Valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy mindig és mindenütt hálát adjunk néked, mi Urunk, szentséges atyánk, mindenható örök Isten,
te gyermekeid lelki tisztulására üdvös időt rendeltél, hogy szabaddá váljanak minden bűnös vágytól, és úgy használják a mulandó javakat, hogy többre tartsák az örök élet kincseit. Most ezért a szentekkel és minden angyallal együtt dicsőítünk téged, és vég nélkül zengjük. Szent vagy Istenünk, minden szentség forrása. Kérünk, szenteld meg ezt az adományt, árazd le rá szent lelkedet, hogy számunkra, a mi Urunk Jézus Krisztus teste és vére legyen. Ő mielőtt önként átadta magát a szenvedésre, kezébe vette a kenyeret, hálát adott, megtörte, tanítványainak adta, és így szólt. Vegyétek és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. A vacsora után ugyan így kezébe vette a kelyhet is, majd ismét hálát adott, odaadta tanítványainak, és így szólt. Vegyétek és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe, az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitünk szent titka. Hálát hirdetjük, Urunk, és hittel halljuk feltámadásodat, amíg el nem jössz. Ezért fiat halálának és feltámadásának emlékét ünnepelve, felajánljuk neked, Istenünk, az élet kenyerét és az üdvösség kelyhét, és hálát adunk, mert arra méltattál minket, hogy színed előtt állhatunk és szolgálhatunk neked. Kérve kérünk, gyűjtsön egybe a Szentlélek minnyájunkat, akik Krisztus testében és vérében részesülünk. Viseld szíveden, Urunk, egyházad sorsát az egész világon, tedd tökéletessé a szeretetben Ferenc pápánkkal, Péter püspökünkkel, Ferenc és Gábor segédpüspökeinkkel és az egész papsággal együtt. Emlékezzél meg, Urunk, József szolgádról, akit 24 évvel ezelőtt magadhoz szólítottál ebből a világból, és hitveséről, Jutka asszonyról. Add, hogy akik a keresztségben titokzatos módon részesültek fiat halálában, részesüljenek fiat feltámadásában is. Emlékezzél meg a feltámadás reményében elhunyt többi testvérünkről és mindazokról, akik irgalmadban bízva távoztak el a világból. Bocsásd őket szent színed látására. Könyörülj kérünk mindnyájunkon, hogy Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, Szent Józseffel, az ő jegyesével, a szent apostolokkal, boldog Meszlényi Zoltán püspök vértanúval, szent angyalaiddal, nemzetünk szentjeivel és minden szenttel együtt, akik a világ kezdete óta kedvesek voltak előtted, részesei lehessünk az örök életnek,
és dicsőítve magasztaljunk téged, Jézus Krisztus, a te fiad által. Ő általa, ő vele és ő benne, a tiéd mindenható Atya Isten a Szentlélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség mindörökkön örökké. Amen. Ha Istent atyánknak hívjuk testvéri szeretettel, bocsássunk meg egymásnak, és akkor így imádkozhatunk. Mi atyánk, aki a mennyekben van, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól. Adj kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, még reménykedve várjuk az örök boldogságot, és üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Krisztus, a mi békénk és kiengesztelődésünk, ezért kérjük, ne vétkeinket nézzed, hanem egyházat, hitét. Őrizd meg szándékod szerint békében, és add meg teljes egységét, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Amen. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. És a te lelkeddel. Köszöntsétek egymást a béke jelével. Legyen békesség köztünk mindenkor. Az Isten báránya, íme, aki elveszi a világ bűneit, boldogok, akiket meghív asztalához Jézus, az Isten báránya. Uram, nem vagyok méltó, hogy hajlékomba jöjj, hanem csak egy szóval mondom, és megjövül az életem. Testvéreim, a szent áldozás alatt a 132-es éneket énekeljük.
Most felkínálom a lelki áldozás lehetőségét a velünk együtt ünneplő testvéreinknek, akik otthonaikban imádsággal kapcsolódnak be a Szent Misébe. Uram Jézus Krisztus, hiszek benned, imádlak téged és szeretlek téged teljes szívemből. Bánom minden bűnömet, mert szeretnélek magamhoz fogadni a szent áldozásban, hogy veled élhessek. Jöjj hát, ó Jézus, legalább lélekben költözz a szívembe, és védj lakást benne örökre. A mi Urunk Jézus Krisztus teste, őrizzen meg engem az örök életre. Köszöntelek, ó Jézus, az én szegény szívemben. Neked adom magamat egészen. Tied akarok lenni életemben és halálom után is. Amen. Média apostolaink nevében is imádkozunk hozzád, Urunk. Fogadd el azokat az ima szándékokat, kéréseket, hálaadást, amit megfogalmaztak testvéreink és szívükben hordoznak, és mely kéréseket ide tettünk ma szent áldozatod asztalára. Fogadd tetszéssel közösségi imánkat, és áld meg további szolgálatunkat. Könyörögjünk! Istenünk, munkálkodjék bennünk állandóan az áldozat kegyelme, és egyre több jót cselekedve indítson minket Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Kedves testvéreim, mindnyájatok életére Isten áldását kérem, hogy rendíthetetlenül tudjunk továbbra is bízni az Úrban, zöldelő faként a folyó partján, és élvezzük a Jóisten megerősítő kegyelmét, amely sokszor szükséges a vértanúi lelkülethez. Boldog Meszlényi Zoltán püspök vértanúra emlékezve ma este 18 óra 20 perckor az Apostol televízióban ismét megtekinthetjük a lágymányosi templom felszentelésének ünnepét, ünnepi szentmiséjét, és így köszönhetjük a nap szentjét. Befejező énekünk a 146-os számú ének lesz. Most fogadjátok a Jóisten áldását. Az Úr legyen veletek! És a tőlem. Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szent Lélek. Amen. Menjetek békével, szolgáljátok Istent és embertársaitokat. Istenem, Szent Mihály arkangyal, védelmezz minket a küzdelemben, a sátán gonosz kísértései ellen légy oltalom, esedezz meg kérjük, parancsoljon meg ki az Isten. Te pedig mennyei seregekhez érek, a sátánt és a többi gonosz szellemet, akik a lelkek esztére körüljárnak a világban, Isten erejéből taszítsd vissza a kárhozat helyére. Amen. Jézusom szent szíve, remélek és bízom benned, Szűz Mária kegyelmek anyja, könyörög érettünk, Magyarok szent őrangyala, könyörögj Szent Pió és Szent Sárbel atya, könyörögj szent angyalok és Istennek minden szentjei, könyörögj